gyermek azt hiszi, hogy pop. Lesz belőle, mint belőlem jó asszony. Olyan lesz ma az idén. Jövőbe esetleg úgy gondolkozom én is. Na, akkor a kicsi poppal beszéljek, hogy csináljunk egyik Erzsibőverát, vagy mit lehetne csinálni? Mióta van itt maga, hogy nincs, hogy meghízom? Most ott a fehér izét leveszi a nyakáról, sok feketét, azt sem mondja, akkor még gyermek. Esetleg gyógytatást vállalna? Még nem. De én csak a fogadások bocsánatos bűneit tudja feloldozni. Igen, és az újszülöttek. Na, akkor el kéne rendezzük Bordásnéval a ruhatáramot, mert én ugye azért kiszámító ember vagyok. Akkor a pappal el kéne... Tessék? Hány rendruhára gondol? Hát én minden héten visszahúznám. Most már igen. Tudja, már nincsen pénz. Most már ilyen 1 eurós Pénzbe kerül. Pénzbe kerül. Víz. Pénzbe kerül. Nekünk nem, mert nincs. Nekünk közös költségünk csak a szívós a pálinka. Azon képesek vagyunk összeverekni. Aztán nem vagyok magam. No. Tessék? Nem, konyhát nem ezek. Ki mit ér? Én ma például ebből a flakonból ittam a nedűt. Itt van nálam valahol. Ezt egy orosz hegyipasas adta nekem, azt mondta, hogy a télen nem fogok fázni, csak örökké legyen nálam. Csak nem gondolta, hogy ilyen hosszú tél lesz, de már mit csinál? Ugye, mert azt mondták, hogy mindenkinek nincs pénze, és akinek nincs pénze, attól azt kell elfogadni, amilyen van. No. És akkor ilyeneket mondanak, mikor elmegy ide a terelőútra, hogy ki vagyok menve divat. Mi van? Nincsen. Ezt egy pasas adta, hogy akkor ez esélyen nálam, mikor ezt fel tudom venni. De hát szerintem ez gyaksan. Én életemmel köszönő viszonyban sincs, ez nyakság. Nyári ruha. Ez egy jó. Mikor lesz? Szülés után. Augusztusban fogok szülni, akkor esetleg. De addig minden nap nálam olyan jó képű öltözkös. Aztán ne beszéljek arról, hogy az ilyen magukfajta feleségek egyáltalán nem jönnek be nekem. Egy megtépett. Azt mondja az uram valamelyikszer a gyermeköknek, mert ugye az egyik gyermek is nősülni készül, és azt mondja, hogy most már elmondom neked, fiam, hogy nekem olyan múltam van, hogy én sok férjes asszony ágyában megfordultam, sok férjet felszarvoztam. És mondom a gyermeknek, ne búsuljatok, én csak egyet, de az jó. Úgyhogy én jó szívű vagyok. Nálunk a vidéken ezt másképp mondják, olyan csúnya szó. Múltkor be akartam telefonálni Ima Szándéki a Mária Rádióban, de ott senki előttem ilyen kurváké nem beszél. Szégyődtem, hogy kisípolják én, hogyha betelefonálnék, akkor ilyen így kisípolják azt a szót. Hát a címet legalább mondjuk. Csak a címet mondjuk. Igen. És azt mondják, hogy holnap itt még maguk itt valami bál lesz arról, mi a helyzet. Oda kik jönnek? Hát akkor nem lesz ennyi fehér nép, hanem úgy lesz fehér nép, férfi, fehér nép, férfi. Párossában. És mindenki avval menjen az, akivel jön. Tehát itt nem változhat semmi. Nem? Nem gond. Ide, pasas, nekem. Ami nem sötétedik, még nincs esélye.
csápány? Ezt legapcsolják ki. Szajban lassú. Csak kicsi pálinkájuk, ahhoz tudok fertőtleníteni. Ha jó, de ezt fogyok is, ha nem vagyok itt. Csak hogy az enyém maradjon. Azt mondta az orvos, hogy fertőtlenítse pálinkával vagy alkohollal. A múltkor is, ugye ezt nemrég kaptam, no, a télére. És muszáj, hogy kékszeszt vegyek. Úgy ég a gyomrom tőle, az hogy mi? A terhes? Szerintem a Mona kékszeszed. A szána típusút jobban bírja. Ugye kétfajta van, és megtéveszti az elvöcs. Ha nem ott állam a szemüveg, szánát vettem, az úgy égett a gyomrom. Hát én a kenyérre nem szülök hiszét. Akkor térjünk vissza, hogy vállalnának egy tízedet értem imádkozni. Reán férna, az az igazság. Akkor szép. Ha igen, de még van ott van maga merekén. Megmentené a házasság? De én nem akarom annyira azt a házasságot. Már valahogy ezt az áldott állapotot túlélem, akkor én gondoltam valamilyen Európai Uniós munkát vállalni. Ha kettős állampolgárok vagyunk, nem. A szó kell kérni, kettős állampolgárság. Kanyar. Itt én a felső kanyarban dolgozom, mert itt valami fehér népek dolgoznak ide udvarhelyes, múltkor azok is megvertek, és elvették az összes pénzem, és nem éri meg. Már egyedül nehéz ezt a munkát csinálni. Főleg az éghajlandó. De van, aki kimondottan szeret. No. Csak nem mondok neveket, mert lehet, hogy a maga ura, vagy a magája. És akkor magukat nem verjék. Édesanyám azt mondta annak idején, fiam, engedelmeskedni kell örökké, mert ha nem, a só se só. Na én azért sót nem tartok a házba, hogy nem cukor legyen belőle. És én nem engedelmeskedni, csak mikor akarok. Csak békülni azért nem rossz. Maguk hogy szoktak kibékülni? Elfelejtettem. És jobb volt annak, hogy magát nem verte. Nem verte. Van-e valaki olyan, akit vertes utána jobb? Hát engem nem vert. Az oldás jó siker. Tessék? Az oldás jó siker. A magáé? És el tudok utazni, akkor szétfizet. Széjjel mész. Egy Vera nevet hoz. És akkor hova tetszik utazni, Dédános? Azt mondta, hogy az oltást megkapta, és jó sikerül utazni, és hoz nekem egy Vera. Jó, nem. Utána versenyezünk, és elküldjük. Nekem elküldik. Én inkább ide költöznék, ha nem volna. Ne küldösdessék, és aztán az úton valaki lecsapja, indiai pasad. Azok büdösek? Már ez a másik, ugye viszont nincs olyan büdös ez az ember, hogy egyszerűen nem tudom, hogy mit csinálja. Azt mondja, hogy az saját szagom csípja a szememet, de szerintem nem, mert akkor most is kéne csípja. És most csak időnként könnyez. Jaj, de könnyű maguknak, mert nem veri az uruk. De én most megint hova menjek haza? Nyáron szoktam beleesni. Szoktam, már akkor megvan egyúttal a nagy mosás is. Na, ez az igazság. Ez az igazság. Halló? Igen. Ez itt a Szentgyörgy öreg otthon. Nem, kérem. Én is egy gondozott vagyok. Csak mióta a plébános befizetett a kórusnak,
nagyon forgalmas itt az élet. Csak az igazgató jár gyakrabban kezelésre. Igen. Ez a legforgalmasabb öreg otthon. De tudja mi? Hozzák! Itt a létszám mindig változik. Igen, az egyik jön, a másikat viszi. Hogy érzi magát Vilmos bácsi az új öreg otthonból? Édesfiam, én nagyon jó, csak nem hagyjuk egyáltalán fingalni. Neked mi az a sok? Hát egyiket a román bajnokságon kaptam, másikot a Lókodi gokát versenyen nyertem, többit a mollették ellen. Jó, ezt a verkát meg... Jó. Felére meg senki sehol. Mindenekkel meg. Csabi, megint mindenki késkap kórusról. Mi mindig. Csak mi olyan fontosak. Mind mindig. Ketten. Csabi, kérdeztetek valamit? Persze. Mégis, mennyit költesz havonta fodrászra? Én költök, amennyit költök, de te mennyit költesz a logopédus? Csabi, vele? Mi te nem? De. Na, szégyön magad. Gyere, ügy be. Nem jönnek meg. Esmere van mindenki késve erről a próbára. Bizony Isten ezek a bének megbolond. Mi itt vagyunk. Menjek, nézem tovább az előadást. Drága Attila barátom, hát miféle szerszám? Ez szakszofon! Szakszafon? Hát mi az, hogy szakszafon? Hát, muszáj volt hangszercserélni, úgy nagyon ennek a... Itt van a harmonika, de nem tudom a peckit kipacsolni, és nem tudom elérni, muszáj volt hangszercserélni, aztán most szakszafon. Jó szerszám. Kicsit nehéz, de bírjuk valahogy. Mindent a szép muzsika érdekibe. És amúgy te hogy érzed magad, Csabi barátom? Mindegy újszülött. Olyan elég vagy? Dehogy, hát hajam sincs, fogam sincs, amúgy érzem magam a pisítet.
Te figyelj ide! Te figyelj ide! Én a tenyeremből letettem őket. Azt is megengedtem, a kisebbik házba költözzenek be. De ez a nagy baj, hogy nem a nagy házba engedted be! Na, Hantelna, gyere drága Kománi gyöngyike! Hát, részt veszel a kórus próbámnak? Nem tudom egyszer a fejemet fogni, ha jól megállni. Állj meg, na, levérted! Marikó! Folyjál, te is azt. De ez nagyon alkap, hogy gyere! Azt figyelj majd! Igen. Na figyelj ide! Na hallod-e te, Kománi? Én már amíg egy cseppet gyülekeznek, mert látom, ahogy hátul a két öreg kártyázik. Elmesélem érte, de olyan rég nem találkoztunk. Hát, tudod-e olyan nagy bajunk? Emlékszel te a régi szép időkre, mi fiatalok voltunk. Örökké panaszolkodtam, nem tudok éjjel aludni, úgy fáj minden porcikám. Mit rád a jóisten, most is álmatlanságba szenvedek. Elmentem, nem látod, de receptet váltottam az orvostól. Azt mondja, eppeg jó, hogy most jön, meg kaptunk egy újfajta fiolát. Gondoltam, milyen jó lesz, beveszem, és aztán reggelig alusszok. Mit áld a jó Isten, este lefekszünk az urammal. Úgy kezdtek ugatni a kutyát. Mit tudjak csinálni? Mit tudok? A kutyát te! Elcsíptem az egyiket. Próbáltam belégyömöszölni, értetted a szájába, hogy már nyelje le. Hát amire sikerült volna kibírja. Kibírja, jó! Elmentem vissza. Mert már úgy felidegösödtem, az a helyzet, hogy az uramnak se hagyom, hogy aludjék. Elmentem Még vissza. most is. Még most is. Ó, örökké ne rosszra gondolom. Elmentem vissza, mondom, doktorné drága, legyen szíves, nekem adjon egy másfajta altatót, mert nem használ. Képzeld el, mit mondott nekem az orvos. Azt mondta, hogy mielőtt lefekszek, nem már megesvettem. Ügyesen szórjak szét így a földre egy lapás rajzszeget. Na, arra mennyire jó. Mi már gyere, nezzük a társaság lesz. Üljön le, Azt mondod, hogy így jó lesz. Apa, valahányszor belenézek ebbe a tükörbe, a szívem kezd fájni. Csupa ránc a homlokom, az éveket meg lehet számolni rajta. Szemem püffek, tokám löttyek. Mikor fürdök, a karjaim lógnak, melleimről nem is beszélek. Igazán el kell nekem is egy kis plasztika. Ennyi. Ennyi, örökké csak hallgatsz. Igazán mondhatnál valami biztatót. Jobban érezzem magam a bőrömben. Jaj, szívem, a látásod még mindig tökéletes. Örökké csak csúfogódsz. Hova teszed el a tárgyat? Örökké, ugye pakolod. Nem látsz, látod? Kapcsold be azt a tévét, mert kezdődik ebbe a helybe. Hát mit szeretnél látni, szívem? Éjjel-nappal Budapesten? Kezdődik a Tóth doktor. Hát Olyan jóképű egy doktor, muszáj kövessem az adást. az adásait a doktor? Annyi jó tanácssal lát el. Én megvénültem ennyire, de nem tudtam. Egy nap 3-szor fogad mos. Hát hogyan bizatem, mikor mosol fogad, mikor egész nap majsz? Ezzel szoktam a színem öblögetni. Mit mondod a Tóth doktor? Mit okosságot mondod neki?
Jó. Vigyázok. Vigyázok rá. Egy jó helyre. Akarom is kérdezni, milyen az új pelenkát? Szorít te? Kényelmes nagyon. Fekszik. Na, leraktam segíteni vagy. Hogy jött el? Kaptam a gyermekektől karácsonyra egy ilyen új foltot telefon. Mint egy szappa. Nem szap van, hanem telefon. Ilyen simogatós, tapogatós. Igen? Azt kéne nekem meg segítségedni, hogy vajon hogy kell, vagy csönget folytában, vagy mindenkit egyszer-vissza hívok fel. Tegnap is úgy jártam, hogy a Mária Rádió helyett fölhívtam a mentősöket. Előbb mi mondtam, hogy üljenek vesztek. Ne jöjjenek. Úgy is jött. Meg is kijöttek. Drága. Kétszer. Ilyet ne csinálj. Na, segítsé nekem, hogy szoktad te ezt tapogatni? Én így szoktam tapogatni. Ja, inkább megyek. Inkább megyek. Mit csinálj? Csabi bácsi, Oh, igen. ebbe a pidibe tessék aztán pisilni, Ja. azonnal nem kell szerelni. Drága fiam, mikor volt, amikor én odáig el tudtam pisilni? Milyen ábrálkozni sem lehet nyugodtan. Jaj, drága Erika, téses megjöttél. Mondjad, milyen ízű az a ízió, csízió, perfúzió. Sós vagy édes? Nem vagyok én kényes. Mennyire van édes? Erika, már megint ment a teátadott a Igya meg! a helyet. Igya meg, s mondja meg Gazsinak, hogy hozza ide a pilit. Elfő! Arra. Ah, vigyázz! Vigyél! A kártya beléjes is, káré! Gyere, amikor velég van. Úristen, hogy nézel ki? Miért pilasítod egy kicsit magadot? Hogy szebb legyél. Akkor miért nem vagy az? Pedig azt hittem, hogy annyi jó áru van itt, hogy fogok neked például tetszeni. Segítség! Ne! Amikor itt van, te ideig. Áll meg, te vélőregember, ha megint az én gyógyszereimet szedted még. Megint a szekrényemről vészetted az összes pirulát. Hol van a nyugtató? Hatotték? Hasmenésed elállt? Nem, de már nem ide. Tudtam kinyitani a dobozt. Na gyere, segítek kinyitani, de hisz. Gyöngyike, te rávidnél? Tessék, nagyné. Arra szeretném magát megkérni, hogy menjen az igazgatónővel, beszélje meg, vagy a plébánossal, vagy bárkivel. Én döntöttem. Én egy új szobát szeretnék kérni, külön az uramtól. Tudnélik, én el vagyok. Eredmény. Hát hány éves? 80, És az urad? 81. Mi a baj? Hát mióta vagytok együtt? 60. És akkor miért akartok elválni? Mert ami sok, az sok. Intézkedik le? Igen, átadom a igazgatót. Margika! Margika! Nézd meg, jöttek, Adicsina, nézd meg te! Jön az új példájával! Megérkezett. Lecserélted. Nézd meg, te két személyes. Csak hogy megérkeztél. Hát milyen márkája az új Verdád, lelke? Ciro. Ciro. Muro? Ciro. Hát ilyen márkájút nem hallottam, vagy nem hallottam valami? Azt ígérted, elviszed kőre. Elmenjünk ki? Hát az a helyzet,
hogy most már csak ilyenre van engedélyem, de azért elviszlek. Állj meg, vegyem. Na mehetsz meg, feleségednek a karmas terhes. Nyilván közelben tudod, legyen olyan. Vegyem. Kicsi papot és megkínáljuk, olyan frissen. Jó, Pedig maga is legyen. Eskénk nem kínáljuk, hogy csömöznes. Vegyen tucat. A maguknak nem marad. Magát is nem marad. Ugye finom? Énes bezzeg régebbi időkben olyan jól meg tudtam rágni. Most már csak a csokoládét szapogattam le róla. Menjek, leülök, mert még ezek mindig nincsenek. Arra, szopnám. Nincsenek itt. Nem vagyok ideges fiú. Igen, mert annyit idegesítettek azok annak idején, hogy bekerültem a zárt osztályra, és aztán bézártam az ajtót, és a sopolót nem engedtem. Már várj, még cseppek, ma lassan. Valaki nem látta a szemüvegemet? Hát szeresnek meg. Ráüttél a szemüvegemre. Hát De fiam, már látod különbetés, na tessék. Be a hallásra. Mi? A hallásra. Hallás, az unitárius. Egykinek kezdjük. Papa! Papa! Jó napot, dicsértesség, kész csók mindenki. Na, jobban van itt? Jaj, szervusz, drága fiam! Ja, nagyon jó! Akkor jó van. Hát egész jó az a legodomban, te fiam. Hát itt megismerkedtem egy fiatal özvegyasszonynal, aztán megy szobába is küldöztünk. Hát, egy kicsit várhatott volna. Nyanyó, most hallom nemrég, hogy kicsit várhatott volna. Ne ilyen hamar, hát mégis. Jaj, drága unokám, hát az én koromban már minden perc számít. A felekkel szokta meg? Hát nagyon jó, drága fiam, csak közben összecserélem az elejét hátul, meg a hátul, az elejét, aztán jó. Az olyan egyszerű, figyelj ide! Sárga elő, barna hátul. Na, legyenek jó, aztán A fületben. Mi van, hogy halló készül lévén? Nem összevetted, ugyan visszamegy, hogy bekerül. Halka van, mert most erősen. Jó. 10:11. Azna, múlt héten írtad el az orvos, képzeld el. Írtó jó hallok veled, ezért mondom, ne ordíts meg. Nagyon jó hallok. Tudod? Csak nem látszik. Azért lehet, hogy a családom bebeszokott jönni ide az öreg otthonban meglátogatnak. Én még nem tudattam velük, hogy én nagyon jó vagyok. Ülök a sarokba, hallgatom, mit beszélnek. Mit képzelsz? Én azóta már 3-szor változtattam meg a végrendeletemet. Kezdjük el azt a próbát, lát. Gyere, fiam, cseréljük meg, üljön a végén. Na, kezdjük a vémelegítőt, tudjátok. Hogy van? Na, még egyszer, no várjatok, egyszerre, jó, fent. Ez egy támbót orgonát építesz. Mi már ezt tudtátok, eddig így énekeltetek, most tanulunk egy szép, jó? Ügyesen belélése, hogy tanulunk onnan, jó? Éneklés előre, ügyesen, éneketek utána. Na, így szól az első. Vándorúta. Várj, fiam, ne szólj!
most én ekelek. Kicsit meg vagyok tűve. Hogy es volt? Öreg kis, boldog vagyok, pedig nyugdíj nincs. Öregek mind egy sorba, szemüveg és pelenka. Be happy, be happy. Karmester is itt velünk, sírunk vagy énekelünk. Don't worry, be happy. Öreg már a kórus mint, fogunk nincs és hangunk sincs. Don't worry, be happy. Csámba szemünk van, de bennünk van az akarat. Kórus próba kétszer van, a túlélet szerencsém van. Köszönetünket szeretnénk kifejezni mindazoknak, akik ezt szépestén megörvendeztették szívünket, lelkünket. Isten áldja meg énekkarunk áldozatos munkáját, melyen fáradtságot nem ismerve évenként készülnek arra, hogy családias légkörbe tölthessük el ezt a gyönyörű szépestét nevetésekkel és tömérdek jókedvel fűszerezve. Köszönet Tanko Áginak, hogy humorával és életkedvével megajándékozott minket. Varázstündéreinknek pedig, kik meleg borral, forró tejával kényeztetnek bennünket, valamint azoknak, akik meleggel várnak minket, Isten bőséges áldását kívánjuk, és további víg farsangé napokat. Még egy kis pillanatot, türelmet kérek, mivel megettük a kenyerünk javát, és hát nem mondjam azt, hogy öregek vagyunk, idősek, és egy kicsit kényeztetve szépkorúak, ezért egy kortársnak szeretném egy idős néninek az imáját felolvasni. Fáradt kezem, imára kulcsolom, leborulok előtted, Istenem, én az örökké hazakészülő, érzem, hogy fogod a kezem. Sírásra jöttem a világra, nem tudom, hogy kellettem-e, nekem mindegy volt, neked nem.
akkor is fogtad a kezem. A háború kegyetlen zajában jött első szavam, lépésem, bombák robbantak az utcákon, akkor is fogtad a kezem. Felcseperedtem, elfordultam tőled, csábított a hazug értelem, kik ellenségnek állítottak téged, akkor is fogtad a kezem. Ifjú éveim kábult mámorában, fetrengtem, faltam az életet. Rég megtagadtam etikát, jómódort, de te fogtad a kezem. Felnőttkor küszöbén álltam, megtagadtam törvényeidet, s hagytam, hogy a jegyző adjon össze, de te fogtad a kezem. Felnőttként komor ábrázattal nemzettünk, szültünk gyereket. Nemzeti fenntartásra szántuk, és te fogtad a kezemet. Lassan tértem a helyes útra, te nem nézted szégyenemet, világot rengető imáimban. Hozzám hajoltál, és fogtad a kezemet. Uram, itt állok a bősz választásban, ahol már nem én dönthetek. Megkérlek, bocsáss meg mindenért, és ne engedd el a kezem. Hogy ha eltelik az a nem tudom mennyi, amennyi még van a 80-81-ig nekik is, akkor is legyen ennyi derejük, és akkor is legyen annyi életerejük. Adja Isten, hogy sok évben még tudjunk együtt találkozni. Ugye azt mindenki tudja, hogy ezt hirdetjük, hogy adni jó. Én ezt most tudom tanúsítani, mert ők adtak, és én benne már jól bélaktam belőle. Tanúsíthatom, hogy jó. Hamarosan még a kórus megajándékoz egy énekel minket, utána pedig Isten fizesse mindazt, amit idehoztak, hogy ma az estünk tejszínhabos végül legyen.